Bogyó és Babóca tavaszi mese. Nagyon várom már, hogy kinyíljanak a tulipánjaim, mondta Babóca a Katica lány. Hány tulipánt ültettél? kérdezte Bogyó a csigafiú. A tulipánok másnap mind kinyíltak. Ez alatt Vendel, a szarvasbogár, Baltazár a méhecske és Bogyó, a csigafiú barkácsoltak egy gördeszkát. Először Bogyó próbálta ki. Nehéz irányítani, mérgelődött. A domb alján nagyot esett. Kipróbálom én is, mondta Vendel, és nekirugaszkodott. Vendel is elesett a gördeszkával, de nem adta fel. Ezt még sokat kell gyakorolnunk, mondta a többieknek. Nézzétek, most én jövök, mondta a méhecske. Ellökte magát, a deszka villámgyorsan száguldani kezdett lefelé. Lassíts, Baltazár, ne menj olyan gyorsan! Kiáltotta Bogyó és Vendel. Baltazár hiába próbált, nem tudott megállni. Baltazár, majdnem elütöttél, tombolt Babóca. És a virág... Szomorúan álltak Babóca tönkretett virágai mellett. Ne haragudj, Babóca, véletlen volt, mondta Baltazár. A lányok olyan hisztisek, morogta Vendel. Néhány virág az egész. Nincs igazad, Babóca sokat dolgozott ezzel a kis kerttel, válaszolta mérgesen Bogyó. Igen, tudom, helyre kell hoznunk valahogy, dünnyögött a méh. Elmentek Pihéhez, hogy segítséget kérjenek a lepke kislánytól. Pihe megsajnálta Baltazárt, és törni kezdett. Most már egészen besötétedett, az órunkig sem látunk, mondta Bogyó. Kérjük meg a Szent János bogarakat, hogy világítsanak, segítsenek nekünk, szólt Baltazár. Kiemelték a virágokat a földből, és a Szent János bogarak
Átvitték őket Babóca házához. Ott aztán gödröket ástak, és egyenként elültették a 10 tulipánt. 3 sárgát, 2 pirosat, 2 rózsaszínt, 1 fehéret, 1 narancssárgát és 1 lilát. Készen vagyunk, nagyon szép lett, állapította meg elégedetten Vendel. Másnap reggel Babóca rosszkedvűen nézett ki az ablakán, de amikor meglátta a virágokat, felkiáltott. Na hát, hogy kerültek ide ezek a tulipánok? Ha-hó, Babóca, de gyönyörű a kerted, kiáltott Katica Kata, aki épp ekkor érkezett meg madárháton. Kelemen a 2 Katica összeölelkezett. Már nagyon vártalak, fogta kézen Babóca Kata. Csoda szép a kis kerted, Babóca, mondta Kata. Tényleg tetszik? Ugrott elő boldogan a bokor mögül Bogyó. Mi ültettük. Ajándékot is hoztunk, kiáltott Vendel. A 3 lány kergetni kezdte a fiókat. A kergetőzés a pitpang mezőn ért véget. Vidáman fújták egymásra a repkedő bóbitákat.